Sziasztok! Most éppen megmutatom a egész házat. Tessék, itt a szép apa. Itt van anya. Anya, köszönj nekik, nézőknek. És akkor itt van a nemzigetája. Oké. Lenni azt mondta, hogy nem mutatossam őket. Szóval itt van a konyha. Itt az előszoba. Csak túl sötét a telefon látószögébe. Itt vannak Áronék, alszanak, meg Enikő is. És itt van a fürdőszoba. Itt van az ablak. Egyik ablak, másik ablak. Amott van a harmadik ablak. És ott az ajtó. És akkor ott a negyedik ablak. És itt van az ötödik ablak. Itt a kályha és itt a játékszoba. Itt van a zongora, amit már tégtől hoztunk. Csak nagyon sötét van. Nehezen lehet látni. Mindjárt hozamosabb lámpa. Hozamosabb lámpa. Csak nem tudom, hogy itt van a zseblámpa. Itt van. Jó. Igen, én is szeretném. Ezért kérdeztem, mikor érkeztek. Oké. És ne egy kurva sorba jöjjön. Jó? Jó. Ott a zongora. Látjátok? Szóval akkor köszönöm, hogy megnéztétek, és itt van a kaja. Itt van a kaja. Akkor sziasztok!